Hello, sziasztok, én Alex vagyok, és ez itt az első FIFA 14-es Ultimate Team-es videóm, amiben a csapatomat fogom bemutatni. Na hát akkor kezdjük is a kapussal, Marchetti, 87-es vetődés, 80-as labdakezelés és 89-es reflex. Akkor a közép hátvédem, a bal közép hátvédem az Chiellini, 86-os védekezés, 82-es fejelés. A másik közép hátvédem Adi Rami, 81-es védekezés, 84-es fejelés. A jobb hátvédem Abate, 73-as védekezés, 74-es fejelés, ami nem a legjobb, de 93-as tempó, ami nagyon pozitív, konstant, 80-as tempó, ami nagyon jó, és 77-es védekezés és 71-es fejelés, ami nem a legjobb. Térjünk át a középpályára, bal középen, Adel Tarabt, 79-es tempó, ami nem a legjobb, de neki nem is fontos az, mert 5 csillagos cselező, ahogy láthatjátok. Labdavezetés 84-es, lövőerő 73-as és 76-os a passzolása. Arturo Vidal, 80-as tempó, 79-es lövőerő, 83-as passzolás, és 83-as védekezés, ami szerintem pozitív egy középpályásnak. Keisuke Honda, 82-es tempó, 81-es labdavezetés, 81-es lövőerő, Guarin, 78-as tempó, 82-es lövőerő, 83-as labdavezetés, 82-es passzolás, és a utolsó középpályásom Juan Cuadrado, 93-as tempó, ami nagyon gyors, 86-es labdavezetés, 66-os lövőerő és 76-os passzolás, és hát a csatárom nem más, mint Carlos Tevez. Egy precíz lövő összhangstílus van rajta, 81-es tempó, 85-ös lövőerő, bocsánat, 84-es labdavezetés és 77-es passzolás, és a cserepadon pedig a másik csatárom Di Natale, 86-os tempó, 86-os lövőerő, 87-es labdavezetés és 80-as passzolás. A másik középpályásom 79-es tempó, Marquisio, 83-as lövőerő, vagy labdavezetés, bocsánat, 78-as lövőerő, 83-as passzolás, és a harmadik középpályásom Paul Pogba, 75-ös tempó, 85-ös labdavezetés és 78-as lövőerő, 81-es passzolás, Samuel 87-es védekezés, 76-os fejlés. Na hát akkor ennyi lett volna ez a kis videó. Remélem tetszett nektek, ha igen, iratkozz fel és lájkold a videót, és majd jönnek a FIFA 14-es meccsek. Sziasztok!